Sziasztok! Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, szeretettel köszöntelek a csatornámon. Május 27-e van. És ugye ezzel a videóval úgy gondoltam, hogy ráérek majd készülni a júliusi vagy a júniusi hónapban, amikor beköszönt a nyár. De hát az időjárás az nem erről szólt. Az időjárás most azt mutatja, hogy már múlt héten is, és a mai nap is 27-28 fok meleg volt, és bizony ilyenkor szenvednek a nyulak. Éppen ezért a mai videónak a témája, hogy hogyan védekezhetünk a meleggel szemben, és gyakorlati tanácsokat szeretnék nektek mindenféleképpen adni, főleg akik most kezdik el a nyulászkodást, vagy most az első éven mennek neki egy ilyen nagyobb melegnek. Nem tudom, hogy tudjátok-e, de a nyuszik nagyon-nagyon nehezen bírják a meleget. Sokkal jobban bírják a hideget, mint egy korábbi videómban is említettem. Akár a mínusz 20-30 fokot is, mint akár a plusz 20-25 fokot, vagy a 30 fokot, arról már ne is beszéljünk. Éppen ezért nagyon fontos, hogy amikor kialakítjuk a nyulászatunkat, vagy nyúltenyészetünket, ugye ezt korábban is elmondtam az egyik videómban, fontos az, hogy fa alá, ami látjátok nálam ez megvan, egy hatalmas nagy eperfe van, vagy pedig, ha nincs fa, akkor legalább egy eresz alá tudjuk berakni. Ugye az ereszt magát én építettem. Nem tudom, nézitek-e azt, vagy figyeltétek-e azt, hogy milyen magas a légtere ennek az eresznek. Tehát az sem mindegy, hogy most milyen eresz alá teszitek be, mert eleve a ketrecek 2 méter magasak, és még ott még bőven van légtér mozgásnak egy ilyen 1 méter 20 centi hátul. Itt elől pedig majdnem 1,50, sőt 1,70, ha jól tudom, a légtér magasság. Úgyhogy ezek legyenek meg, mert hiába csinálsz egy fél ereszt, ha oda beszorul a levegő, főleg egy nyári meleg levegő, akkor ugyanúgy szenvedni fognak a nyulaid. Tehát fa alatt legyen, eresz alatt legyen. És amikor megvan és alatta van, akkor viszont nézzünk körbe, főleg, hogy honnan érheti még a nyúlketreceket, hát főleg nyáron a tűző napsütés. Nem tudom, így mutatom nektek, fel van szerelve nekem egy ilyen árnyékoló háló, és pont azért van felszerelve itt végig hátul, mivel hogy keleten, ez keleti irányba van, ott kell fel a nap, és a reggeli időszakban itt akkor folyamatosan sütné a nyúlketreceknek a hátulját. Folyamatosan megállás nélkül. Éppen ezért felszereltem egy ilyen árnyékoló hálót, ez az egyik hely. Nem kell félni a pénzkiadástól, mivel hogy egyszer kell megvenni, és ez most jelenleg, ha jól emlékszem, már 3 éves, olyan 8-10 évet is kibír, főleg, hogyha jó minőségűt vesztek. Ide viszont, látjátok, ide tűz a nap, és ez már az esti napnak a tűzése, de ez már nem estére, ez már olyan délután 3-tól ide szokott tűzni. Tehát a következő lépés lesz most, hogy ide fogok kifeszíteni mindenképpen egy hálót. Tehát ti is így nézzetek körbe, nézzétek meg, hogy honnan jöhet be a nagy meleg, honnan tudja a ti nyulaitokat elérni. Mert higgyétek el, az rettentő nagy szenvedés, ne lepődjetek meg, ha nem fognak enni, nem fognak inni, semmit nem fognak csinálni, csak egyszerűen úgy fognak kifeküdve dögleni, mint például a kis nyuszisnél, csak hogy liheg, pedig itt nincs is olyan nagy meleg. Jó, nagyon fontos az, hogy minél nagyobb helyre költöztesd a nyulaidat. Ugye most jön az az időszak, amiről beszéltem már korábbi videómban is, hogy az a fajta telítettség, ami most van nekem a nyúlketrecekbe, egyszerűen lehetetlen így továbbvinni. Mutatok példát, hogy mire is gondolok. Látjátok? Itt is ahány nyuszi, az mind hőt termel. Az mind hőt termel. És most beszéljünk megint arról, hogy a ketreceknek a belmagassága. És ezzel is szeretném mutatni, hogy én itt elrontottam, mert 4 szintesre csináltam ezt a fialtató ketrecet, és csak 40 centit hagytam meg belmagasságnak, de inkább lett volna csak 3 magas,
és bocsánat, hogy kicsit járkál a kezembe a kamera, vagy csak 3 szintes, de lett volna inkább 50-60 centi belmagasságú, úgy, mint a német óriásoknál. Sokkal kényelmesebb lett volna a számukra. Tehát éppen ezért javaslom, ha csináltok, és hiába kis testű, tehát vagy középtestű nyulakat fogtok beletenni, figyeljetek arra, hogy az 50-60 centi az legalább legyen meg belmagasságban. Nagyon fontos ez a légtér, és nagyon fontos, hogyha nincs meg a légtér, akkor probléma van, mert nagyon hamar felmelegszik ugye az a kis ketrec rész. Ha nem tudsz velük mit csinálni, tehát úgy nem tudsz velük mit csinálni, hogy nem tudod, hogy hova rakjad a nyuszikat, nincsen annyi ketreced, akkor csinálj nekik nyári lágereket. Mit értek a nyári lágerek alatt? Mutatom. Nekem van itt egy ilyen, hát minden esre használt régi tyúkketrecem, amit már nem tudom, látjátok-e, előkészítettem a nyuszik számára. Bár most egy kicsit túlzásba vittem az aljazást, nem gondoltam, hogy már most be fogom rakni a nyuszikat ide nem sokára. Hát ebbe a térbe ide olyan 15 nyulat nyugodtan be tudok tenni, de inkább 10, fiatalba gondolkodok természetesen, tehát nem kifejlett nyulakban, ilyen 3 hónaposokat, tehát 10 darabot. És mert jó hűvös helyen van, így és jó jár a levegő, több szellőző is meg van oldva, és ezt is ki fogom takarítani, a mellette lévőt, az is egy akkora, tehát ide mondjuk 20 nyulat el tudok szállásolni. Ha nagyon muszáj, természetesen az alját is meg tudom csinálni, de azt inkább kihagynám a patkányveszély miatt. De ha még mindig nagyon muszáj, akkor itt le tudok keríteni egy részt ott arra a betonra, amit befedek siferrel, és a betonon lesznek, ami ideális helyzet lesz nekik, és esetleg csak OSB labból 2 oldalt körbekerítem, hogy ne legyen húzata számukra, és 2-3 hónapot ki fognak bírni, minden gond nélkül. Persze a téli időszakra már vagy kerülnek a fagyóba, mert az lenne a legideálisabb ilyenkor, telepakolni ugye a fagyót hússal, de ha sajnos jelenleg nekem sincs most erre kapacitásom, ha nincs, akkor mindenképpen nyári lágert kell csinálni, és szét kell válogatni. Figyelj arra is oda, hogy ne sok nyúl legyen benne, mint beszéltem, és itt le is írtam ki, számoltam nagyjából az én meglátásom szerint, hogy mi az az ideális nyúl sűrűség, amit a nyári időszakban javaslok. Német óriás esetében egy ekkora, ilyen 1 méter 20-as, tehát 1,5 négyzetméteres ketrecnél az ideális lenne egy ketrec, egy nyúl. Tehát minden ketrecbe ne legyen több, mint egy darab nyúl. És ami fontos, hogy azt is oldjátok meg, hogy a ketreceknek a szellőztetése is megfelelő legyen. Hogyha nincs ilyen telített ajtótok, akkor ne sajnáljátok, vágjatok ki a hátuljából, vagy valahonnan, de inkább a hátuljából, akár az egyik sarok, vagy a másik sarokról egy részt, aztán azt rácsozzátok be, de járjon ott a levegő. Ha nem fog járni a levegő, akkor azt fogjátok észrevenni, hogy főleg egy kánikulai napon, hogy akár a nyulad megdöglött. Nagyon könnyen a nagy melegbe feldobja a talpát. Kisebb nyulak esetében, tehát a pannonfehéreknél, mint például itt is, hát nem ez az ideális, azt tuti, ilyen színig már régen volt, hanem az ideális max 4 nyúl, de inkább a 2. Tehát inkább a 2. És ez persze természetesen 2 nőstényre gondolok, mert bakokat nem lehet egybe zárni, tehát nőstényekbe gondolkozzatok mindig. Amikor beszélünk ezekről, 2 bakot soha nem tehetünk egymás mellé, főleg, hogyha már elérték a legalább 4 hónapos kort, mert szanaszét fogják harabdálni egymást. Ők nekik akkor teljesen más megoldás kell, és ha túl sok van, akkor meg fagyóba, ha túl sok van, akkor ajándékba. Még mindig jobban jártok, mint hogyha összeharabdálva genyesen fognak megdögleni. Mert képesek ezt megtenni egymással. Na most mi az, amit még tudunk segíteni? Tehát a szellőztetésről beszéltünk. Amit még meg tudunk tenni,
hogy mindenkinél vannak otthon, ugye a mai világ erről szól, tele vagyunk műanyag flakonokkal. Csináljunk annyi helyet a fagyasztóba, annyi kapacitás legyen üresen hagyva, hogy készüljünk fel a nagy melegre, mikor kánikulát, de legfőképpen mikor kánikulát ígérnek, és pakoljuk tele minél több 2 literes flakonnal, teletöltve vízzel. Mivel, hogy amikor jön a nagy meleg, és azt a lefagyasztott 2 literes flakont ketrecenként beteszel 1 vagy 2 a nyulakhoz, az rögtön tudja egy olyan 10 fokkal is csökkenteni a benti hőmérsékletet. Mert beszéljünk a kinti hőmérsékletről és a bentiről, az soha nem ugyanaz. Hogyha kint a napon 27 fok van, akkor itt az árnyékban 25 fok van, vagy 20 vagy 22, de bent a ketrecbe, főleg ahol több mint 2 nyúl van, ha csak benyúlok és nincsen nálam ilyen érzékelő, akkor itt kapásba azt mondom, hogy 28 fok van, vagy 29. Nem süt be a nap, de mégis ennyi van. Ezt tudjátok, hát sok jó ember kísérni is elfér alapon. Ha buszra is felszállunk télen, ha nincs is benne fűtés, mire tele lesz a busz, olyan meleg lesz az emberi hőmérséklettől, hogy már nem fogunk fázni. Tehát 2 literes flakonokat fagyasztatok le, és 2 literes flakonokat minél többet pakoljatok be a nyulaknak, hozzá fognak bújni, és le fogja hűteni magát az egész belső ketrecnek a hőmérsékletét. Amit még szoktam csinálni, takarítás után most lesz egy nagyobb takarítás, fodrócot fogok betenni nyára, csak és kifejezetten fodróccal fogok alájuk aljazni, ugye? Mindenképpen aljazok, azért, hogy tiszták maradjanak a nyulak, és járólapokat és betondarabokat fogok betenni minden egyes ketrecbe, vagy cserép darabokat. Tehát kályhának, régi cserép kályhának a darabjait, ha nincsen beton darabok, az is tökéletes. Itt most egy csirkevágás volt, azért van egy kis kupleráj. Látjátok, ilyen cserebeget, ezek azért vannak, ebben letetni is lehet belőlük, de olyan szépen hozzá fognak bújni, és fogják hűteni magukat vele, hogy csak na. És ugyanúgy a járólapokat is, hogyha beteszitek, és a cseréplapokat is, ha beteszitek, ugyanúgy hozzá fognak bújni, és le tudja hűteni a bundájukat. Mert tudni kell a nyulakról, hogy sajnos nem tudnak izzadni. Egyáltalán nem tudnak, még úgy sem, mint a kutyák, bár olvastam most egy könyvbe, nem tudom mennyire igaz, mert nem tanulmány volt, hogy elméletileg a talpukon keresztül izzadnak. Hogy mi ebből az igazság, nem tudom, még utána fogok olvasni, de ha való igaz, akkor is nagyon fontos, hogy legalább a talpuk akkor valami olyan tárgyon legyen rajta, ami elvonja tőlük a hőt. Ezért is igen, nagyon jó, hogy a betonalja az aljú helyre tesszük őket, nyugodtak legyetek, nyáron nem fognak felfázni. És amit ne csináljatok, amit sok, de tényleg nagyon sok nyulász elront, belocsolják a ketreceket vízzel, hagyják, hogy kiburítsa a vizesedényt maga alá, és bár ideiglenesen a nyúlnak ez valóban egy minimális lehűlést okoz, érzelmileg úgy érzi, hogy hűvösebb lett, de gyakorlatilag, mikor párás lesz a levegő, annyira bepárásodik ebbe a kis zárt ketrecbe a levegő, hogy egy csomó baktérium, betegségnek adunk táptalajt, és emiatt fognak akkor a nyulaink lassan, de biztosan elhullásnak indulni. Elkezdenek lefele fogyni, prüszkölni, köhögni, rendes náthát is elkaphatnak, és szépen megdöglenek, elhullanak. Tehát ezekre figyeljünk oda. Hát ennyit szerettem volna gyakorlati jó tanácsként, remélem sikerült mindent megjegyezni, és készüljetek fel a melegre, mert itt van, nem sokára kánikula lesz, úgyhogy hajrá! Még szeretném a kertet megmutatni nektek, milyen szép lett a ugye rengeteg trágya után, ha még belefér. Itt a tyúkok már a következő adag trágyát készítik elő. Ez a kokas ez mindig meg akar enni. Már 3. éves, de neki megy még a sasnak is. Ezért nem bántom. Hetente egyszer megverekszünk, akkor megnyugszik.
Nos, itt van a kert, nézzétek meg, milyen gyönyörű lett, bár fű is volt benne bőségesen, főleg mifelénk nagyon szépen szaporodik el fel a parlagfű, de igyekszünk, amennyire csak telik, tőlünk írtani. Most csak passzúj van benne, kukorica, csemege kukorica, a végében a gyümölcsfák, ott ugye a lucerna, bár már elég füves a lucerna, úgyhogy jövőre ezt ki kell, hogy menjen. Hagyma, borsó, zöldségfélék, de ez pont jelenleg elegendő, ami nekünk kell. Köszönöm a figyelmeteket, legyen szép a napotok, sziasztok! Ja igen, és ha tetszett a videó, természetesen iratkozzatok fel a csatornámra, ajánljátok másoknak is, vagy akár legyetek tagok. Ugye ne felejtsétek el, hogy ez nektek csak egy like és egy feliratkozás, nekem pedig egy nagyon nagy segítség. Sziasztok!